viaszos himeseket fogunk most itt készíteni. A Matthias Corvinus Kollégium Beregszászi központjában egy kézműves délután keretén belül a diákok és családtagjaik elsajátíthatták a Salánkon hagyományos viaszos tojásfestés technikáját, illetve a Beregvidékre jellemző hímes karcolást is kipróbálhatták. A rendezvényen Gála Dél és Kepics Rejter Andrea, a Nagyberegi Tájház munkatársai segítettek a résztvevőknek a szebbnél szebb hímes tojások elkészítésében. A szervezetünk első alkalommal rendezi meg ezt az alkalmat hagyományteremtő jelleggel. A gyerekek és a szülők kétféle tojást készítenek mai napon nálunk. Az egyik egy ilyen karcolt tojás, amit előzőleg a segítőink megfőztek tojáshéjban, ezt pedig ilyen szikével szépen ilyen mintákat festenek bele, illetve karcolják ki. A második pedig itt a háttérben, ami látszik, egy ilyen viaszos tojás, ahol ilyen salánki mintákat hát végül is folytatnak rá a tojásra, és azt pedig aranyporral fogják szépen beszórni, és ad egy ilyen különlegességet a tojásoknak. Nagy örömünk számunkra, hogy ilyen sokan eljöttek és eljönnek, hogy a fiatalokat érdekli ez a hagyomány, és reméljük, hogy minél több lány fog ilyen tojást készíteni húsvétkor, és minél több fiú fog kapni húsvét hétfőn, mikor elmennek meglocsolni a lányokat.